Relaxáló és közérzetjavító masszázsokkal foglalkozom, és azért készítettem ezt a videót, mert szeretném az embereket közelebb hozni a masszázs világához. Ahhoz az élményhez, ami segíthet lelassulni, megérkezni, és egy kicsit jobban kapcsolódni a saját testünkhöz. Ebben a videóban arról mesélek, mi a masszázs, honnan ered, milyen szemléletei vannak, és miért lehet ma is fontos része az önmagunkról való gondoskodásnak, és a hangsúly az önmagunkról való gondoskodáson van. A masszázs egy érintésen alapuló módszer, amely nem csak a testre, hanem az idegrendszerre és az érzelmi állapotunkra is hat. A mindennapok során sok feszültséget hordozunk a testünkben, gyakran anélkül, hogy tudatosítanánk. Amikor a test nyugodt, biztonságos érintést kap, az idegrendszer képes elengedni az állandó készenléti állapotot. Ezért tapasztalják sokan, hogy egy masszázs után az izmok ellazulnak, a légzés mélyebb lesz, és a gondolatok is lecsendesednek. A masszázs évezredek óta része az emberi kultúrának. Sokáig a természetes gyógymódok közé tartozott, és elsősorban megelőző szemlélettel alkalmazták. A cél az volt, hogy a test időről időre figyelmet kapjon, mielőtt a feszültség tartóssá válna. Ez a gondolkodás ma is megszólító lehet. Mi lenne, ha nem csak akkor reagálnánk, amikor a test már erősen jelez? A masszázs története során két irányzat alakult ki. A keleti irányzat az embert egységként szemléli. Ebben a megközelítésben hangsúlyos az energia áramlása, valamint a meridiánrendszer, amelyen keresztül az energia a testben halad. A masszázs célja itt nem csupán az izmok ellazítása, hanem az energia szabad áramlásának támogatása, az egyensúly visszaállítása és a test-lélek kapcsolat harmonizálása. Ez a szemlélet nagy hangsúlyt fektet a megelőzésre és a test finom jelzéseinek felismerésére. A nyugati irányzat elsősorban a fizikai testre fókuszál. Az érintés itt az izomzatra, a kötőszövetekre, valamint a vér- és nyirokkeringés támogatására irányul. A cél az, hogy az izmok ellazuljanak, a keringés javuljon, és a test visszanyerje természetes mozgékonyságát. A mai masszázsokban ez a két irányzat gyakran együtt jelenik meg, így a masszázs egyszerre hat a testre, az idegrendszerre és a belső egyensúlyra. A mai életmód gyakran együtt jár a stresszel és a túlterheltséggel, amely idővel a testben is megjelenik. A masszázs ma lehetőséget ad arra, hogy a feszültséget ne halmozzuk tovább, hanem tudatosan oldjuk. Segíthet abban, hogy az izmok ne kerüljenek tartós feszültségbe, és az idegrendszer könnyebben visszataláljon egy nyugodtabb állapotba. Amit én szeretnék átadni a vendégeimnek, az egy olyan élmény, ahol nem kell teljesíteni, nem kell megfelelni, ahol érezhető, ahogy az izmok lassan ellazulnak, a légzés megnyugszik, és a feszültség oldódik, ahol a test könnyebb lesz, a gondolatok elcsendesednek, és megjelenik egyfajta belső megkönnyebbülés. Ez az az állapot, ahonnan könnyebb visszatérni a mindennapokhoz. Köszönöm a figyelmeteket!